Katonai parádéval ünnepelte a fegyveres erők napját és függetlensége kikiáltásának évfordulóját Bissau-Guinea. A nyugat-afrikai ország a világ egyik legszegényebbje, ahol 2020-ban ellenzéki jelölt került az elnöki székbe. A 48 éve kivívott függetlenség idejének csaknem felét elvesztegettük, mivel Bissau-Guinea politikai válságba süllyedt. Az országot sújtó újabb és újabb válságok negatív hatással voltak a közintézményekre, országunk gazdasági életére, és súlyos társadalmi következményekkel jártak, mondta beszédében az államfő. A miniszterelnök szerint szó sincs arról, hogy a választott tisztviselők a ciklusukon túl is posztjukon maradnának. Azért vagyunk itt, hogy az államot szolgáljuk. Senki sem úgy vállalta el a tisztséget, hogy az véglegesen őt illeti. Ennek megfelelően bármikor elhagyhatom a posztomat, és jöhet egy másik miniszterelnök. Nem akarok erről a témáról beszélni. Nyugodt vagyok, mindenki nyugodt, folytatjuk a munkánkat. Normális a nézeteltérés az elnök és köztem. Ez egy normális helyzet, semmi gond vele, mondja a miniszterelnök. Az ország politikai helyzete az elmúlt évtizedekben meglehetősen instabil volt. A lakosság több mint 200 katonai puccsot élt át a Portugáliától való függetlenedés óta.